Ace! Maga a mozgás motivált, az, hogy vannak korlátok, amiket át tudsz lépni, tudsz fejlődni, és tulajdonképpen ez végigkíséri az ember életét. A kenjutsu és a harcművészet gyakorlása rádöbbentett arra, hogy az egyik legfontosabb dolog, hogy elfogadjuk azt, hogy kiálljunk egy dologért, beleálljunk, és azt mondjuk, hogy rendben van, hát ha rajtam a sor, akkor rajtam a sor. Azt lehet mondani, hogy mindent nem lehet megtanulni, mindent nem lehet tudni, lehet a tökéletes felé fejlődni, de soha nem fogjuk elérni ezt. És ahogy a világtörténelemben is volt, mindig egy újabb tanítvány vitte tovább, adott hozzá valamit, úgy, ahogy mi is adunk hozzá. Posgai Józsefnek hívnak. A japán harcművészetekkel tulajdonképpen középiskolás koromban találkoztam először. 1983-84-ben Kyokushinkai karatéval futottam össze Garas Józseffel. Tulajdonképpen Pécset, mert ide költöztünk, jiu-jitsuval foglalkoztam 1993 óta Keidai László testnevelő tanárral, és 1998 januárjában ő beszélte rá tulajdonképpen Suzuki Kimiyoshi urat arra, hogy vagy kendót, vagy kenjutsut, vagy valami japán fegyverekkel foglalkozó harcművészetet mutasson be nekünk. Tulajdonképpen így csapottunk össze jó néhányan, eleinte 20-25 fővel, akik már több éve vagy évtizede foglalkoztak arcművészetekkel. Gyakorlatilag így csöppentünk bele a kartforgatásba. Mai szemmel nézve, így átfogóan azt tudnám talán mondani, hogy 25 év gyakorlás után valami látszik abból, hogy hogyan gyakorolhatták az akkori szamurájok, akkori harcosok. Azt tudjuk, hogy a második világháború után egészen a 50-es évek közepéig nem gyakorolhattak semmilyen harcművészetet, tulajdonképpen fegyveres harcművészeteket főleg, és csak utána kezdték el tulajdonképpen újra tanítani, gyakoroltatni ezeket a harcművészeteket. Abban a korban, mivel szegények voltak, mindenki meg akart élni valamiből, földarabolták ezeket a stílusirányzatokat. Valamikor a szamuráj harcművészethez hozzátartozott a kartforgatás, hozzátartozott az íjászat, a lovaglás, úszás, páncélba úszás, a lándzsával gyakorlás, tehát szerteágazó volt, és ez fel lett darabolva olyannyira, hogy magát a kenjutsut is földarabolták, magát a stílusirányzatokat is feldarabolták olyan szinten, hogy van, aki csak formagyakorlatokat oktat, vannak, akik csak vágnak. Ez az egész gyakorlatilag összerakva úgy nézett ki, hogy minden benne volt. Tehát ami most elment a sport irányába a kendó felszereléssel, az valamikor azért volt kitalálva a kendó felszerelés, hogy úgy is gyakorolják a benne lévők, hogy ne sérüljenek meg lehetőleg. Pont a stílusirányzat, a Jikishinkageryu stílusirányzat egy mestere találta ki ezt a kendó felszerelést, amit aztán a kendósok mai napig sportszerűen használnak.
de ennek nem az volt a célja, hogy mind sportszerűen egyérintőzve megcsapják egymást, hanem biztonsági szempontból használták ezt. Vida Gergő vagyok, 2000 környékén találtam rá a japán kardvívásra. Igazából egyetemi előkészítőn a padtársamtól kérdeztem, hogy tud-e bárkit, aki japán kardvívással foglalkozik, és nemes egyszerűséggel azt mondta, hogy ő minden kedden csütörtökön jár egy japán mesterhez, és így kötöttem ki végül is Pécsen, kereskedelmi szakközépiskolában minden kedden csütörtökön kenjutsu edzésen. Kenjutsunak a fordítása elég pontatlan, azt tudnám mondani, hogy a kard művészete, de valójában nem művészet, mert azt a do kisajátította, ezért igazából a legpontosabb megfogalmazása az lenne, hogy a japán kardvívásnak a harci technikái, amiket a harctéren küzdelembe tudsz a leginkább alkalmazni. Jikishin Kageryu-nak a fordítása az új árnyék legújabb iskolája. Ez egy nagyon érdekes és egyedülálló iskola, az árnyék stílusok közé tartozik. Az árnyék stílus lényege pedig az, hogy az ellenfélre reflektáltan kell felkészülni a csatában, követni kell a mozgását, csapdát kell állítani, megfelelő ritmusba kell reagálni arra, hogy próbál legyőzni minket. 24 évvel ezelőtt, vagy akár 26 évvel ezelőtt, amikor ezt elkezdtük, akkor ennek semmiféle magyar vagy angol nyelvű szakirodalmi forrása nem volt, ezért kizárólag a japán mesterektől szóbeli átadás útján tudtunk bármit is összeszedni. Aztán szerencsére az internetkorszak megindulásával egyre több forrás és kutatási anyag vált elérhetővé. Számtalan popkultúrás, tévképzet, nézet az, ami a mai napig övezi a japán kardvívást, és ezek többsége természetesen téves, nem csak a kardvívással, hanem a japán kultúrával és a szamuráj etosszal és mitológiával együtt. Gyakorlatilag próbáltuk a Jikishin Kageryuhoz köthetően a kutatást fókuszáltan csak a mi stílusunk mozgásanyagára leszűkíteni, de kiderült, hogy magát csak a mozgásanyagot nem lehet kizárólag történelmi kontextus nélkül értelmezni. Ezért valamennyire megpróbáltuk azt a korszakot is megérteni és vizsgálni, amiben létrejött a Jikishin Kageryu az 1600-as évek végén, az 1700-as évek elején. Ebben nagy segítségünkre van dr. Marcos Sala Ivars, aki a Madridi Egyetemnek művészettörténész kutatója volt, és gyakorlatilag az elmúlt 5 év az, ami számos új eredményhez vezetett, ahol megértettük azt, hogy pontosan a kardvívás, a lándzsavívás, a tör és a pusztakezes technikák hogyan kapcsolódtak egy egészé, és az, amit mi a manapság szamuráj tradíciónak hívunk, az valójában hogy is nézett ki. Kevéssé ismert és kevésbé népszerű a mai napig. Gyakorlatilag most már állítom, bár ezt reprezentatív kutatásra alapozni nem tudom, hogy nyugaton, Japánon kívül már többen foglalkoznak vele, akár mint Japánban. Marcos Sala vagyok. Az egyetemen művészettörténész szakon végeztem. A szakterületem a japán kardmarkolatok, különösen a Tsuba néven ismert japán kardvédők. Kutatásaimat 2 területen folytatom. A japán történelem és művészettörténet területén fókuszálva a korabeli szamurájokra és háborúkra. Kifejezetten szeretem az Edo korszakban vizsgálni az imént említett témákat, amely a 17. századtól egészen a 19. század közepéig tartott. A kutatásaim másik fő ágazata a japán harcművészetek tanulmányozása és gyakorlása ebben a korszakban. Személyesen nem csak történészi szempontból foglalkozom ilyen témákkal, hanem jó magam is gyakorlom a harcművészeteket. A japán kardvívás története egy iszonyúan bonyolult téma.
Míg ismerünk olyan japán egyenes kardokat, amelyek vasból vagy bronzból készültek a második és harmadik században, semmit sem tudunk a korabeli kardvívási szokásokról. A japán kardvívás egy időben fejlődött ezekkel a kardokkal és fegyverekkel az évszázadok alatt, a megannyi háború során. Az első igazán figyelemre méltó dokumentumok, amelyeket a japán kardvívó iskolákkal kapcsolatban ismerünk, sokkal később a 14. századból származnak. Ismerünk néhány iskolát ebből az időszakból, a 14. századból, mint például a Chujō-ryu, a Kage-ryu, a Shintō-ryu. Viszont egészen a 15. század közepéig kell várnunk, hogy az első olyan japán kardvívó iskolákat felleljük, amelyek napjainkban is működnek. Ilyen iskola például a Tenshin Shoden Katori Shintō-ryu. Azt tudnám mondani, hogy a 17. század elején, az Edo korszakban, amikor már Japánban véget értek a jelentős háborúk, akkor alakult meg a legtöbb ma ismert harcművészeti iskola, és a régebbi, korábbi korszakokból származó iskolákat újra alapították és ismét felvirágoztak. A békeidők miatt meg tudták nyitni az új és régebbi dojóikat, illetve új diákokat tudtak fogadni és tanítani. Senkinek sem kellett többé félelemben élnie, hogy háborúba, csatamezőre küldenék őket vérontás céljából. A 15. század végén elindult a Kashima Shinden Jikishin Kage-ryu is, amely iskolát Pozsi és Gergő szenszei képviseli és tanítja a stílusát. Ez az iskola elsősorban a kenjutsu-ra, azaz a japán kardvívásra koncentrál, de vannak más fegyverei is, mint például a naginata. Az iskola az eltelt évszázadokkal együtt gyarapodott és fejlődött. Amikor eljött a 19. század ideje, az akkori 14. főmesternek, Sakakibara Kenkicsinek 2 példás tanítványa volt. Egy házas pár, akit Satake Kanryusai Yoshinori és Satake Shigeo néven ismertek. Sakakibara Kenkicsi megengedte ennek a Satake házaspárnak, hogy saját iskolát alapítsanak. Ez az iskola naginata fegyverre specializálódott, viszont ugyanazt a Jikishin Kage-ryu nevet és ugyanazt a mestervonalat használta, illetve vitte tovább a későbbiekben. Iskolájuk, a Jikishin Kage-ryu Naginata Jutsu a 19. században alakult meg, és ők a 15. főmesterekként szerepeltek Sakakibara Kenkicsinek köszönhetően. Ez az a Naginata iskola, amelynek én is tagja vagyok, és a mai napig gyakorlom. Engem inkább a tradicionális rész érdekelt minden harcművészetből. Maga a kard, amikor megismerkedtem a kardforgatással, ott rájöttem, hogy gyakorlatilag a kardforgatás az alapja az egésznek, mert hogyha a kezedből leejted a fegyvert, vagy a szamurájnak annak idején eltört a kezében, vagy kiesett a kezében, ugyanazokat a mozgásokat kellett végigvigye, és gyakorlatilag, hogyha a kardnak a mozgáskultúráját, a karddal való gyakorlásnak a mozgáskultúráját megtanultad, akkor megtanultál szinte majdnem mindent, mert a mozgások az aikidóban, a jiu-jitsuban, kardforgatásban benne vannak, azok az alapok tulajdonképpen.
Azt szoktam mondani, kicsit tévesen, hogy egy kezdőnek teljesen mindegy, hogy mivel kezdjük a tanítását, mert minden új neki. Máshonnan megközelítve ezt nem tudtam volna, vagy nem tudnám megfogalmazni ma anélkül, hogy ezt az utat így végig nem jártam volna, hogy gyakorlattól gyakorlatra meg nem ismertem volna az egész rendszert. Így végigjárva, tulajdonképpen a végéhez közeledve azt tudom mondani, vagy azt lehet mondani, hogy ebben a rendszerben minden mindennel összefügg. Minden mozgásnak megvan a maga jelentősége, és minden egyes formagyakorlatnak szintén úgy megvan a saját jelentősége. Amit gyakorolsz, azt gyakorlod fémkarddal is a végén, előtte kipróbáltad fakarddal vagy sinályjal, védőfelszerelésben, megismerted a lépéseket, a gyakorlatokat, ez ad egy teljes kört. Dzsikishinkágeriú stílus nagyon régre vezethető vissza. Igazából eleinte 6, aztán később 4 alapelvre indult. Ez a Hasso Happa, Utensaten, Ittorjódán és a megfelelő távolság. Magyarra fordítva kezdés egy bizonyos pozícióból, egy csapással kettévágni akár az ellenfelet, a megfelelő távolság, és fordulni jobbra-balra. Ez most nagyon rejtélyesnek és misztikusnak hangzik, pedig valójában ezek nagyon hétköznapi csatában alkalmazható technikákhoz és stratégiákhoz köthetőek. Nyilvánvalóan ez a stílus, amikor használták és kialakult, akkor egy nagyon fontos és komplex stratégia része volt, ezért igyekeztek a stratégiának a mély jelentését és elveit titokba tartani, ezért használtak mindenféle vallásos szimbolikát. Szerencsére a Dzsikishinkágeriún belül minimális a vallási hatás, és az is kevésbé a buddhizmushoz, sokkal inkább a taoizmushoz és a konfucianizmushoz köthető. Emellett a Dzsikishinkágeriúnak egy nagyon-nagyon fontos jellemvonása, ami eltér a többi karvívó iskolától, hogy volt lehetőség arra, hogy a Dzsikishinkágeriú stílusú karvívó mester eldöntse, hogy csak megöli vagy megsebesíti az ellenfelet, és ez egy nagyon fontos különbség. Dönthetett úgy, hogy megsebesíti, és dönthetett úgy is, hogy megöli. Ez nagyon nagy különbség más stílusokhoz képest, ugyanis más stílusokban ez nem állt rendelkezésre, a legtöbb technika halálos volt. A Dzsikishinkágeriú másik jellemvonása a sárkányfarok technika, ami Ogasawara Genshin-szájhoz köthető. Állítólag egy pusztakezes kung-fu mozdulatból tanult el, amikor Kínában volt számüzetésen. A másik nagyon jellegzetes vonása a Dzsikishinkágeriúnak, hogy alkarra és ujjakra támad, ez is annak a stratégiának a része, hogyha levágja az ellenfél kardot tartó ujjait, akkor onnantól kezdve vége van a küzdelemnek, hiszen az ellenfél nem tudja a fegyvert kezelni. Még egy nagyon-nagyon fontos jellemvonása van a Dzsikishinkágeriúnak, ez az árnyék stílusból örökölt jellemvonás, hogy az ellenfél árnyékát kell támadni, és az ellenfél árnyékává kell válni. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy követnünk kell azt, amit az ellenfél csinál, amilyen pozícióba beáll. Ha erősebb az ellenfél, akkor félreállunk, ha gyengébb és tétovázik, akkor kezdeményező szerepet veszünk elő. Ha hasonlóan erős vagy ugyanolyan erős, mint mi, akkor pedig csapdába csaljuk, és felkínálunk egy sebezhető pontot a testünkön,
amire szeretnénk, hogy az ellenfél támadjon. Ezt nagyon nehéz világosan érthető okokból elérni a csatába, és nagyon hosszú út vezet oda, hogy ezt valaki ki tudja kényszeríteni. És ez a Dzsiki-Sinkágő egyik legfontosabb jellemvonása, hogy akár a nyakunkat, a fejünket, a csuklónkat, a könyökünket felkínáljuk az ellenfél számára, mint potenciális támadási pontot, és erre egyetlen egy csapással válaszolunk, a megfelelő időzítéssel. Dzsiki-Sinkágő azzal, hogy felkínálom a legsebezhetőbb pontomat az ellenfél számára, egy nagyon nagy bátorságot és önbizalmat ad. És ez az a bátorság, ami számomra a legfontosabb a harcművészet gyakorlásában, hogy fölvállalom a gyenge pontokat, a sebezhetőséget, tudok ezzel mit kezdeni, és túl tudok ezen a gyengeségen lépni. A bátorság, az egyenesség és az őszintesség a legfontosabb tanítása számomra. Ha megtanulsz egy formagyakorlatot, akkor azt a formagyakorlatot ne csak pantominszerűen tud elgyakorolni, vagy eljárni, idézőjelbe eltáncolni, mint egy színház, hanem miután már ismered a lépéseket, a mozgásokat, tud úgy használni, tud úgy hasznosítani, mintha életszerű lenne. Tehát egészen addig kell gyakorolni ezt, amíg a zsigereddel nem válik, amíg automatikusan a mozdulat tulajdonképpen ösztönszerűen meg nem jelenik. Ezt tartom lényegesnek, hogy nap mint nap gyakorolni, és saját magadat, ha csak egy kicsit is túllépni, túlszárnyalni.